Sziasztok! Ismételten egy autós, vágusznerves, stressz-csökkentő 2 perces videóval jövök nektek. Hogyha tetszik ez a videó, lájkold be kérlek, és további posztokért pedig jelöld be és kövessél. Az első gyakorlatunk az lesz, angolul fake, magyarul hamis mosolygást csinálunk. Ez azért lesz hamis mosolygás, mert nem a vidámság miatt, meg nem az örömérzet miatt fogunk mosolyogni, hanem azért, hogy megtornáztassuk ismételten a rágóizmunkat, illetve az arc körüli izmokat. Hogyha ezeket megtornáztatjuk, és utána ellazulnak, akkor automatikusan a vágusznerve, amit a fül mellett jön végig, és ugye ez a bolygóidegünk, ami a paraszimpatikus idegrendszer bekapcsolódásáért felelős, az azt jelenti, hogy a nyugalomért és a relaxáltságért felelős idegrendszeri részünk be tud kapcsolódni, be tud kapcsolni, és ezzel csökkentjük a stresszünket. Tehát egy olyan mosolygást csináljál, aminek most éppen nincsen nagyon oka, bár örülök neki, hogyha van oka, és elmondom, hogy hogyan kell csinálni. Tehát mosolyogjál, jól széthúzod az arcodat, a szádat, viszont itt az alsó részt, az állkapocs alsó részét, azt meg ellazítod. Itt lazítsd el. És tartsd így egy kis ideig. Itt megfeszül minden. Itt rálazítasz. Tartsad még. És lazítsd el, és ezután pedig nagyra nyitjuk a szánkat, és közben 5-ször kibelélegzünk a szánkon keresztül. Jó nagyra ásítozzá, és lélegezzél kibe. És utána engedd el. Lazítsd el, és figyeld meg, hogy itt körbe-körbe végig elindul egy energiaáramlás, egy vérkeringés áramlás, lehet érezni, hogy ez így megy le, és így oldalt végig lazulnak el a szövetek, és az arcodnál is érezhető, most már én is érzem itt a szem alatt is, hogy elkezdett ellazulni. Úgyhogy ennyi lenne, amennyit még tudsz magadnak csinálni, a stresszcsökkentés érdekében naponta többször csinálhatod, nem kell túlzásba vinni ezeket a gyakorlatokat, de legyen rendszeres, és ezáltal egy kicsit rá tudsz segíteni arra, hogy jobb legyen a stressztűrő képességed. További tartalmakért kövessél be, és várd az újabb videókat!